Kapott már gyanús SMS-t az Ügyfélkapu Plusz fiókjáról? Vigyázzon, lehet, hogy adathalász csalásról van szó. Kiberbűnözők hamis SMS-eket küldenek, amelyek azt állítják, hogy az Ügyfélkapu Plusz fiókja azonnali figyelmet igényel. Ezek az üzenetek olyan weboldalakra mutató linkeket tartalmaznak, amelyek úgy néznek ki, mint az igazi Ügyfélkapu Plusz portál, de valójában az ön személyes adatait akarják ellopni. Ha rákattint a linkre, arra kérik, hogy csatlakoztassa bankfiókját a rendszer változásai miatt. Ez egy másik adathalász oldalra irányítja, ahol az internetbanki hitelesítő adatait ellophatják. Ezek a csalások nem korlátozódnak az SMS-ekre. Jól megírt e-mailes adathalász támadások is azt állítják, hogy problémák vannak az Ügyfélkapu Plusz regisztrációval, és arra ösztönzik, hogy kattintson a hamis linkekre. Így védheti meg magát, soha ne kattintson gyanús linkekre az üzenetekben. Ne feledje, az Ügyfélkapu Plusz nincs kapcsolatban egyetlen magyar bankkal sem. Mindig ellenőrizze a szokatlan nyelvezetet, helyesírási hibákat és sürgető hangnemet. Maradjon biztonságban és tájékozott. További hasznos kiberbiztonsági információt talál ingyen a Cybersecurity Essentials YouTube csatornán.